csere volt? Hát de azért hopp lesz, az tényleg a szokérkedve. Értem, mint ez. Ez egy kiiskolázni van. Valamiért csinálja, az jó már. Ez ilyet kiiskolázni nehéz szerintem. Valahogy. Baszti, hogy lementek például ezt a rámteletet, hogy a kémen esetben, de nyomszak hozni. Hogyha nagyon mindenki kikezzel a lábat, nem? Szeki a lábat, akkor így rád. Szeki a lábat? Hát, de itt az egyik. Jó meccs! Még. Olyan akkor, hogy nem kiszabadulsz el a lábas, akkor lehet hazudni. Hát nyilván, de most nagyon csináltak. Úgyhogy ugye ennek kérdezik, hogy ki van. Nem összefosztok, igen? Az mindegy most, de ahogy össze fogom fogni vele. Mert hogyha ez átjön mindkét kéz, akkor össze fogod autót kézzel. Jó lehet, ha már nem benne vagyok. De a többek is benne lesznek, akikkel kézzel fog menni. Szerintem az egy Annyi esetben, hogyha ott hagyja a lábát, ha ott hagyja a lábát, onnan mehet, és akkor majd nyilván. Hogy már épp az lényeget, hogy begyűjtsd a lábát. Csináltad, hogy így nyújtod a lábadat, dugod ki a lábad, és nem tudod, hogy Büdög kell. Büdög kell a bordáját. akkor onnan tudod tenni. Akkor. Kidobja a lábát teljesen, akkor nincs kulcsúzé. Mit csinál? Ez meg. Hogy nézd el. ezt a részét, de... Várj, hogy a Az alapokat kérnek is, és utána lehet, hogy ez lennél. De úgy nem, menjenek. Volt már csere, másikat már? Hát kell gondolni, hogy Volt, másikat még egyszer. megy a küzdés. Oda. Hát csak jó. Ribban nem kap. Oda. Hallottam vele. Ribban nem kap. Nem vagy. Ádi. Jött? Két napig fájni fog, hogy akkor aztán Nem fájni. megy. Csak az ilyen nagy lépnek érünk vissza már. De ott ott. Csak minden. Nem az patroljon a izé. Nem az ember, és jön egy söpő, és izé már este lehet. Jó? Tehát, jó, oké. Állok aztán persze, mondom, folyamatosan. Minden. Végig beáll. Volt olyan kapu. Így összekapaszkodnak a szívosok is. Így ide a szívják, a másik nap, nem mindig a portalagulat. Itt addig is addig beszél. Jó, tehát itt ilyenkor meg kell állni.